oldalhoz. Az tök jó Zsóf, oké? Még a másikat ugyanígy. A másikat ugyanígy, jó? Abba is mehet ugyanennyi félénk, 2 kb. És ugyanilyen szép képedet. És most fölöslegesen ég a borszeszélgő. Nem is. Oké, te lesz mondta kézbe, mert lesznek színváltozások, én videót készítenek. Beállítottam videóra. Videóra? Ügyes vagy. Ezt már szeretném Petra, látod? Fanni, látszik a videó? Igen. Nekem is lesz komplet színskálám hozzá. Már sárgul! Már alakul, igen, jó lesz az. És ki videózza, Petra? Oké. Beállítottam. Ez is tükör. Milyen ügyes? És hol a telefonod? Ott Itt. Ennek karamell színe lett. Itt összegyűjtnek a félingek. Ja, akkor egyikben glukózkára hol van? Ide hozzá. Még a... És akkor még kevés hozzá. De mennyi? Gyerekek, aki még teheti, az videózza, legyen szíves, ugyanúgy, ahogy a Petra, mert itt zseniális színváltozásokat fogunk tapasztalni. Nagyon És durva. folyamatos színváltozásokat fogunk Már piros. De azért videózza. Aha, az tök jó. Hú. Figyelitek, a Katinak már milyen piros? Ó, de ez is minden. Ez is tök szép, igen. Aha. De fölforraltam a vizemet. Akkor esetleg úgy társ, hogy oda is menj. Nagyszerű. Aha. Patriciánál is alakul. Hogy állsz, Petra? Forra a vizem. Tökéletes, jó. Oké. Ja, ez nem is víz, bocsánat. De forra ez a lényeg. Így van. Zsófi, nézd meg, hogy azt veszed, amit akarsz. Ja, igen. Szeretném úgy beállítani. Hát nem egészen. De ha hátrébb Ilyenek is színváltozás, hogy elkezdődött a színváltozás. Mert nem mozgatod. nem fog látszódni. Klau, mi lenne, hogyha még csinálod a kamerázod, utána meg én is. Mi lenne, ha felraknám YouTube-ra a videót majd, és írtok, hogy ne felejtsem el, és elküldöm. De videót lenne nyilván. Aztán majd a piros gombot kell megnyomni, jó? De várjál meg még előbb. Várjál meg, megkérni. Nekem ez a paradicsom piros nem akar változni. Beindul aztán. Nem. Ez a max. Tényleg? Jó, persze. És akkor most mit kell Patti, neked milyen lett? tenni meg rá? Igen, ugyanúgy, ahogy a... Nekem a paradicsom piros nem akar változni. Petra, ezután íromról majd átküldenéd a képeket, mert lemerült a dalom. De majd ír rám. Kb. Ezt a színváltozatot kell végső soron elérnünk, jó? Oké? Annyi, hogy ez már egy napos, tehát ez már kicsit Annál azért besötétedett. narancssárgásabb. Jó? Ennél kicsit narancssárgásabb. Az már jó, Kati, azt szerintem kész. Ez jó így már? Az is jó lesz, Patricia. Igen. Nekem ez szerintem sose lesz olyan. Ja, neked valószínű, hogy... Az már jó lesz, Petra, ennyit tudod persze. Jó? Ja, Ott majd nincs a le. színelet. Tökéletes, így is gyönyörű Aj, a színeket piros, láttál az sorozatban, a nem? Jó, oké.